So I want us to think for a little moment about the increasing marginalization of Christianity in Western culture. Szeretném, hogyha azzal kezdenénk, hogy kicsit együtt gondolkodunk a kereszténység egyre növekvő marginalizálásáról Nyugat-Európában. So what we've seen over the last 30-40 years is a growing hostility to the faith. Ugye az elmúlt 30-40 évben megfigyelhetjük, hogy egyre erősödik az ellenségesség a hittel szemben. So I want us to try and grapple with what's going on in this marginalization. Gondolkodjunk egy kicsit arról, hogy hogyan is zajlik ez a peremre szorítás. And to try and understand what's in this gap between us as believers and those who very much are not of the faith. És hogy mi is található ebben a szakadékban vagy résben köztünk, akik hívők vagyunk, és azok között, akiknek semmi közük a hithez. So not so long in Cambridge, where I live, I attended a lecture. Nemrég Cambridge-ben, ahol lakom, részt vettem egy előadáson. It was by a world-class intellectual. Egy világklasszis értelmiségi ember tartotta. And when it finished, I turned to the person beside me and we started to talk. Amikor véget az előadásnak, odafordultam a mellettem ülőhöz, elkezdtünk beszélgetni. And 20 minutes later, we were the only ones left talking away, enjoying the conversation. És eltelt 20 perc, már csak mi voltunk ott ketten, akik beszélgettek és élvezték a beszélgetést. And in passing, quite innocently, I just said, and I'm a Christian. És csak úgy mellékesen közben megjegyeztem, hogy én egyébként keresztény vagyok. And immediately the conversation turned. És abban a szempillantásban megváltozott az egész beszélgetésnek a hangvétele. I literally saw the color of his face change. He went pale. Szószoros értelmében elváltozott még az arcszíne is, láttam, hogy lesápad. His hand shook. A keze remegni kezd. He says, I can't understand how someone who seems so decent can believe in something so nefarious, so awful. És azt mondta, hogy el nem tudom képzelni, hogy valaki, aki ennyire rendesnek néz ki, mint ön, hogy hihet egy ilyen borzalmas dologban. And he stood up and walked out of the lecture theater. That was it. Conversation over. Felállt, és akkor fordult és kiment, úgyhogy ezzel vége volt a beszélgetésünknek. And it made me ask, how could we go from a civil conversation to this hostility, this opposition so quickly? What's going on? És felmerült bennem a kérdés, hogy lehet az, hogy egy udvarias beszélgetésből ilyen gyorsan, ennyire ellenséges hangnembe váltott át. So grappling with what's in this gap between Christians and non-Christians, I think is really important in terms of our conversations with them. És úgy gondolom, hogy ha szeretnénk beszélgetéseket folytatni nem keresztényekkel, akkor nagyon fontos megbirkóznunk azzal, és megértenünk azt, hogy mi található ebben a köztünk levő szakadékban. Miből áll ez? And for us as Christians, I think the challenge is how do we love those who are opposed to us and what we stand for. És úgy gondolom, hogy nekünk keresztényként azt a kérdést kell feltenni magunknak, hogy tudjuk szeretni azokat, akik szembe helyezkednek velünk. And I think that really at the core of love is attentiveness. És én úgy gondolom, hogy a szeretetnek igazából a lényegét az odafigyelés adja. Loving well means paying close attention, which means good listening. Akkor szeretünk valakit jól, hogyha odafigyelünk rá, ha figyelmesek vagyunk felé. So I'm saying we need to listen well to understand the hostility in this gap that we're looking at this afternoon. Ezért szerintem nagyon fontos alaposan odafigyelnünk ahhoz, hogy megértsük ezt az ellenségességet, és azt, hogy miből áll ez a szakadék. So I want to look at this gap through two lenses to help us understand it. Szeretném, hogyha elővennénk ehhez kétfajta szemüveget. First, I want to look at it through the lens of history. Először a történelem szemüvegén át nézzük meg. A very brief history of the West as to why we've arrived at this moment. Röviden összegezzük a nyugatnak a történelmét, hogy hogyan is jutottunk erre a pontra. And then I want to look at it through the lens of psychology. Utána pedig szeretném, hogy elővennénk a pszichológia szemüvegét, és azon keresztül is megnézni. To try and understand some of the psychological factors that make for this gap. Hát, hogy meg tudjuk úgy érteni, hogy milyen pszichés tényezők járultak hozzá ennek a szakadéknak a kialakulásához. So we're going to play historian and psychologist in one short talk. Tehát egyetlen rövid előadás alatt történészt és pszichológust is fogunk játszani. So first the lens of history. Vegyük először a történelem szemüvegét. So here I draw on an American thinker called Philip Rieff. Itt most egy Philip Rieff nevű amerikai gondolkodót hívok segítségül. He's a Catholic, I think a real believer, a sociologist, cultural critic. Ő egyébként katolikus, szerintem őszintén hívő, és ilyen kulturális filozófus. And he frames the history of the West in what he calls the three cultures.
Nyugatnak a kultúráját, vagy nyugatnak a történelmét tulajdonképpen három fajta kultúrában összegzi. So the first culture of the West is the pre-Christian one. Az első kultúraként a kereszténység előtti időt nevezi meg. So this is the classical culture of ancient Rome. Ez az ókori Rómának a klasszikus kultúrája. It's pagan in terms of how it works. Ami tulajdonképpen egy pogány kultúra. So it's polytheistic, lots of gods. Politeista, ugye, sok Isten hívő. The world is ruled basically by irrational spiritual forces. És azt vallják, hogy az egész világot tulajdonképpen irracionális erők irányítják. Then in the 4th century we get the second culture of the West, which is Christian. Aztán a 4. századtól kezdődően megjelenik a második kultúra, ez a kereszténység. So this is Constantine, the Roman emperor, who converted and conquered in the name of the sword. Ugye attól számítjuk ezt, amikor Konstantin császár államvallását tette a kereszténységet, és karddal próbálta meghódítani a földet. And the West is effectively Christianized. És gyakorlatilag keresztény vallásra térítették a nyugatot. So at the center of this culture is the true and living God. Ennek a kultúrának a középpontjában az igaz élő Isten áll. He gives the sacred order to the world we live in. Ő nyújtja azt a szent rendet az egész világnak, amiben élünk. And it's this second culture that gives all the goods, if I can put it that way, to the Christian heritage of the West. És úgy is fogalmazhatunk, hogy ebből a kultúrából nyeri az összes jó örökségét a mai nyugati világ. So the sacred dignity of humans is exclusively Christian. Például az emberiség szent méltósága kizárólagosan keresztény gondolat. So we are the image of God. That's the basis for our dignity. Az, hogy mi Isten képmását hordozunk, és ezért ez adja a mi méltóságunkat. I would say the gift of rationality is largely the inheritance of Christianity. És úgy gondolom, hogy a racionalitás ajándéka is nagy részt keresztény örökségnek tekinthető. The gift of what we call civil society, the separation of powers, that's a Christian inheritance. A civil társadalom, a hatalom szétválasztás, ez is egy keresztény örökség. And I could go on and on. The cultural goods of the West belong to the second culture. És ezt folytathatnám még tovább, ezt a felsorolást, de a lényeg az, hogy a kulturális javak, amik ma a nyugati társadalmat jellemzik, ide vezethetők vissza. But then in the 18th century, Reeve says we get the third culture. És aztán Reeve szerint a 18. században megjelenik a harmadik kultúra. This third culture is the secular age. Ettől számítjuk a szekuláris kort. And it's born out of what we call the Enlightenment. És ez abból ered, amit mi felvilágosodásnak nevezünk. The Enlightenment thinker says there's no sacred order that holds it together. A felvilágosult gondolkodók azt vallják, hogy nincsen semmiféle szent rend, ami összefogná az egész mindenséget. The final authority for describing reality is the human mind. És a valóság leírásának végső tekintélye az emberi elme. So the third culture is basically a humanistic culture. Így ez a kultúra, ez a harmadik kultúra egy humanista kultúra. Now here's Reeve's main point. És Reeve mondani valójának a lényege a következő. The third culture of the West defines itself in opposition to the second culture. A harmadik kultúra a nyugaton önmagát szembeállítja a második kultúrával. So this is the rationale for the third culture project. Tehát a harmadik kultúrának tulajdonképpen ez az egész magyarázata, ez a lényege. It has to deconstruct the old order of Christianity and God and introduce a new order. Le kell rombolnia a régi rendet, a kereszténységet, mindent, ami ezzel kapcsolatos, ahhoz, hogy bevezessen egy új rendet. And it does this by defining itself against the second culture. És ezt úgy viszi véghez, hogy önmagát a második kultúra ellentéteként tünteti fel. Now, of course, the third culture couldn't get rid of everything. Persze a harmadik kultúrának nem sikerült azért mindentől megszabadulnia. This is an English historian who says that the secular age is the bastard stepchild of Christianity. Egy angol történész ezt úgy fogalmazza meg, hogy a szekuláris kor tulajdonképpen a kereszténységnek a mostohafatja.
And I think that's absolutely true. És én úgy gondolom, hogy ez egyébként helytálló. But it doesn't remove the fact that the third culture is still defining itself against the second culture. De az tény, hogy a harmadik kultúra a második kultúrával szembe helyezkedik. It's about building a new world order. Új világrendet kíván létrehozni. So that begins to help describe the kind of the hostility that we experience today. És ez már egy kis fogódzót nyújt nekünk abban, hogy megértsük ezt a rést, ezt a szakadékot, ami a hitetlenek is köztünk van. This is our history. We belong to the third culture order, which is very much defining itself against what went before. Tulajdonképpen erről szól a történelmünk. Ma már ugye a harmadik kultúrában élünk, ez viszont szembe helyezkedik a másodikkal. This is an important historical lens for understanding where we are today. Nagyon fontos, hogy ezt a történelmi szemüveget feltegyük, mert ez segít megértenünk a mai kort. Now, Philip Reef's thesis, if I can put it that way, has been mirrored by another one more recently. Philip Reef tézisét aztán tovább gondolta valaki nem is olyan régen. There's an American Christian academic in America called Aaron Renn. Van egy Aaron Renn nevű amerikai gondolkodó, And he recently wrote a book, Life in the Negative World, Confronting the Challenge of an Anti-Christian Culture. ő nemrég írt egy könyvet azzal a címmel, hogy Élet a negatív világban, hogyan szembesüljünk az antikeresztény kultúra által támasztott kihívásokkal. Now, Runn doesn't do the big picture analysis of Reef, he just looks at the last 100 years. Igazából nem vizsgálja az összképet, csak az elmúlt 100 évet. And he says in the last 100 years we've seen 3 stages with respect to the attitude towards Christianity. És azt mondja, hogy az elmúlt 100 évben 3 különböző szakaszt figyelhetünk meg a kereszténységhez való viszonyulásban. He says early in the 20th century Christianity was generally seen as something positive. It's a good for society. 20. század elején még többnyire úgy tekintették a kereszténységet, hogy az valami jó, az valami, hát van pozitív hozadéka a társadalom számára. So the church in the center of every town was seen generally as this is a positive good for our community. Ott állt ugye a templom a településnek a középpontjában, és úgy tekintették az emberek, hogy ez valami jó, ez jót hoz nekünk. And the church's view of marriage and what constitutes marriage and family is generally a good thing for us to subscribe to. És általában véve elmondható, hogy az egyháznak a megfogalmazása, vagy a meghatározása például a házasságról, a családról, ez egy jó dolog, elfogadható a számunkra, érdemes ezt vallani. Renn says that in the post-war period we moved to the neutral stage. That's the second one. Renn aztán úgy folytatja, hogy a második világháború után tovább léptünk. First World War, second? That's the second phase, yeah. A világháború után tovább léptünk a második szakaszba, ami egy ilyen semleges szakasz volt. So the move from positive to neutral. Yeah, but after the Second World War? Yeah. Igen, tehát a pozitív hozzáállásból egy ilyen semleges hozzáállás lett. So the church is seen as a little bit quirky. Egy kicsit olyan furának tekintették az egyházat innentől kezdve. They're the people who don't believe in sex before marriage. Ja, ők azok, akik nem hisznek a házasság előtti szexben. But he said more recently we've moved into the negative space. És utána Renn úgy folytatja, hogy a közelmúltban pedig tovább léptünk a harmadik szakaszba. So Christianity and the church are seen much more now as a harmful negative influence. És ma már a kereszténységet és az egyházat általában véve negatív befolyásoló tényezőnek látják. It's no longer a common good, but more an enemy of the good for society. Már nem közjónak tekintik, hanem azt mondják, hogy a társadalomnak az ellensége. So both Philip Reef and Aaron Renn says this is the moment we're in today. Tehát mind Philip Reef, mind Aaron Renn azt mondják, hogy ebben a korban élünk mi ma. Christianity is a negative influence. Amikor a kereszténységet negatív hatásnak tekintik. And I think in terms of historical survey, we just need to understand through this lens, this is why we're in this space today. És én úgy gondolom, hogy nagyon fontos megértenünk, tisztában lennünk azzal, hogy ha feltettük ezeket a szemüvegeket, hogy tisztán lássuk, hogy mi ma itt tartunk. And I think for some Christians in the West, we're in a moment of what I call soft persecution. És akár úgy is fogalmazhatunk, amit én úgy szoktam nevezni, hogy egy ilyen enyhe üldözés időszakát éljük most. So we're not getting burnt at the stake, thankfully. Ugye még egyelőre mágián nem égetnek meg bennünket, hála Istennek.
But I have friends who haven't been given a job promotion because they're Christians. De nekem vannak konkrétan olyan barátaim, akik azért nem kaptak előléptetést a munkahelyükön, mert keresztények. I could tell long stories about how being a Christian in public society in England is just not good for your career. Sok történetet mesélhetnék arról, hogy a karriered szempontjából miért nem jó az Angliában, hogyha keresztény vagy. So this is where we are today. Szóval itt tartunk ma. And we have to learn to navigate this space. This is just what it is. De valahogy meg kell tanulnunk lavírozni ebben a térben. And I would say the early Christians were in a similar kind of space. És én azt hiszem elmondhatjuk, hogy az első keresztények valami nagyon hasonló közegben éltek. I think the greatest parallel to where we are today is the 2nd and 3rd century in terms of the church around the Mediterranean. Úgy vélem, hogy a második-harmadik századdal vonhatnánk leginkább párhuzamot, hogy akkor milyen volt a földközi tenger partvidékén elhelyezkedő országokban élni. So the church is large enough to be a real presence. Rome knows about the church. Az egyház elég nagy ahhoz, hogy valós jelenlétet gyakoroljon, tanúsítson. For a lot of the time it's barely tolerated. Az idő többségében épp csak, hogy megtűrik. And at some moments persecution bursts out. És időnként fellángol az üldözés is. And the call of the people of God back then was to be faithful in this place of hostility. És Isten népe számára az volt Istennek a hívó szava, hogy tartsanak ki, legyenek hűségesek minden ellenségességgel szemben. So that's a very brief historical survey and lens to look through. I want to move on now to psychology. Ez volt tehát a rövid történelmi összegzés, és most vegyük fel a pszichológus szemüveget. Right, so you're having a conversation with your work colleague or a neighbor or your taxi driver. Tegyük fel, hogy beszélgetésbe elegyedsz a munkatársaddal, vagy a szomszédoddal, esetleg a taxisofőrrel. And a difficult issue enters the conversation and you feel all kinds of tensions. What's going on? That's the question. És feljön mondjuk egy nehéz téma, és mindenféle feszültséget érzel a levegőben, és ez a nagy kérdés, hogy mihez lehet ezzel kezdeni. So I want to highlight 3 psychological factors in this gap that I think is really important to understand. Én szeretnék 3 pszichológiai tényezőre rámutatni ezzel a szakadékkal kapcsolatban, ami szerintem nagyon fontos. The first psychological factor we're going to call emotivism. Az első az emotivizmus lenne. So Alistair MacIntyre, great Scottish-American philosopher who died a few months ago, this is his idea. Alistair MacIntyre, skót-amerikai filozófus, aki néhány hónappal ezelőtt halt meg, ez most az ő gondolata következik. So he argues that the morality of modern people is generated largely from the level of their emotions, from their guts. I'm sorry. So he thought that our morality was generated from our feeling, our emotion. Ő azt mondta, hogy a modern korban az embereknek az erkölcse, tulajdonképpen, hogy az erkölcsi hozzáállása, tudata, gondolkodása, az érzelmeikből fakad alapvetően. So our virtue is feeling grounded. Az erényünk tulajdonképpen a megalapozott érzés. I don't know if you know, but the English word for emotion, the root of it is emote, which means to move. És az angolban az érzelem szónak a töve tulajdonképpen mozgást jelent. So emotivism means that we're moved morally, not by our heads, not by our wills, but by our feeling. És az emotivizmus tulajdonképpen azt jelenti, hogy az erkölcsünket nem a fejünk, nem az akaratunk, hanem az érzéseink irányítják, azok mozgatják. Now today, our culture makes most of its moral judgments at this level of emotivism. És az erkölcsi értékítélet megfogalmazásánál is azt látjuk manapság, hogy az érzések dominálnak. So someone who really understood this is another American intellectual called Jonathan Haidt. Jonathan Haidt egy másik amerikai gondolkodó, aki ezzel kapcsolatban fontos dolgokat mondott. And he's a guy who just wrote a book on the problem of anxiety, the anxious generation. It was a bestseller across the world, but his great book, I think, is called The Righteous Mind. Nemrég írt egy nagyon sikeres könyvet a Szorongó nemzedék címmel, de szerintem a legjobb könyve, a könyvének az a címe, hogy az igaz lelkű elme. So Haidt's thesis is this: we've got an elephant and we've got a rider. Okay? És Haidtnek a tézise az így szól, hogy van egy elefánt, és van az elefánton lovagoló ember. The rider represents the head.
És az ember, aki rajta ül az elefánton, ő képviseli a fejet, So this is rationality, reason, logic. a racionalitást, az értelmes gondolkodást, And the rider functions in what we call system one. és ő az úgynevezett egyes számú rendszerben működik. It's analytic, it's reflective, and it works really slow. Ez egy elemző, gondolkodó rendszer, ami nagyon lassú. The elephant is very different. Az elefánt ellenben egészen más. The elephant doesn't represent the head, it represents the gut. Ez már nem az elmét képviseli, hanem az ösztönöket. And the elephant operates in intuition and feeling. Zsigeri megérzésekből kiindulva cselekszik. And this is system two in terms of analyzing a situation. És ez a kettes számú rendszer egy-egy helyzet elemzésének a tekintetében. It makes lightning quick judgments. Villámgyors értékítéletet hoz. It works in intuitions that are just purely reactive. És olyan ösztönszerű meglátásai vannak, amik teljesen reakció alapúak. And it's not reflective, it's more habitual. It's just gut instinct. Nincsen benne értelmes érvelés, gondolkodás, nem gondolja végig a dolgokat, hanem csak szokásból, ösztönből cselekszik. So that's how the elephant operates. Így működik az elefánt. And even with the rider on its back, the elephant knows where it's going already. És hiába ül ott a lovas a hátán, az elefánt azt tudja, hogy ő merre megy. So in the conversation with the taxi driver, the elephant's been down this road hundreds of times. És ha például ugye a taxisofőrrel folytatott beszélgetéshez kanyarodunk vissza, az elefánt már 100-szor végigment ezen az úton. And Haidt says the rider only has a tiny bit of influence in terms of directing the elephant. És Haidt azt mondja, hogy a lovas nagyon pici befolyása, vagy nagyon pici hatása van az elefántra. Most of the response, the reactivity is the elephant, which is almost all of it, 90-odd%, he says. Több mint 90%-ban úgyis az lesz, amit az elefánt akar. So that means intuition, what's happening in the gut reaction, is the main thing. Ez azt jelenti, hogy a zsigeri ösztön az, ami igazán számít. So thinking about the elephant and the rider, let's think about a conversation. This is you, you look rather beautiful, and this is your taxi driver. He looks quite similar to you, okay? But you're having a conversation. Nézzük meg például egy ilyen példát, hogy folyik egy beszélgetés, ugye, te vagy itt a baloldali ember, nagyon jól nézel ki, és akkor itt a másik, ez pedig a taxisofőr. Nagyon hasonlítottok egymásra egyébként. And in the back of in the front of the taxi, he says to you, yes, I drove someone to the Pride Parade the other day. És mondjuk a taxisofőr megjegyzi, hogy igen, a minap elvittem valakit a Pride felvonulásra. So suddenly you're talking about same-sex attraction and you're talking about transgenderism. És már is kikötöttök a beszélgetésben a transzneműségnél, meg az azonos neműekhez való vonzódásnál. So he tells you, of course, gender is just fluid. It's not biological, it's fluid. És ő persze amellett kardoskodik, hogy a nem, a társadalmi nem, az egy változékony dolog, és nem egy fix biológiai tény. But you're a good apologist. And De te jó apologéta vagy. you reply with your head. És te a fejedből válaszolsz. And you say, I need to give you a reason why gender is not fluid. It's binary. És az van benned, hogy mondanom kell egy jó indokot arra, hogy a nem, az miért nem változékony, miért bináris dolog. A man can grow some breasts and put on a dress, but every chromosome in his body is still male. Egy férfi megteheti azt, hogy akár mellett csináltat magának, meg szoknyát vesz fel, attól még a testében levő sejtekben mindenütt a kromoszóma ugyanaz marad. What you said as a writer is absolutely true. És amit te ott mondasz, az teljesen igaz, és megállja a helyét. Your taxi driver, the rider, does nothing. He's operating with the elephant. Let me tell you what he hears. Csak a taxisofőr ugye nála az elefánt irányít, és mit hall ebből, amit te mondtál? You're a bigot. Te bigot vagy. I bet you your kids hate you. Biztos, hogy a gyerekeid utálnak. You're definitely a Trump lover. Biztos, hogy Trumpért rajongsz. You annoy me. És idegesítesz engem. I look in the mirror and I don't like your hair. Belenézek a tükörbe, nem tetszik a frizurát. These are just gut reactions. Ezek ilyen zsigeri, ösztönös reakciók. And often as Christians, we think we're having a conversation rider to rider, but it's not like that. It's rider to elephant. És mi keresztények sokszor azt hiszük, hogy lovas a lovassal beszélget, de közben nem, mert a lovas az elefánttal beszélget.
gut instinctive responses, well-worn paths. Zsigeri ösztönös reakciókat kapunk, amik nagyon bejáratott utak. The elephant's doing all the work. És az elefánt végzi az összes munkát. And a mistake we make as Christians is just not understanding what's going on. És fennáll a kockázata, hogy mi keresztények nem is értjük meg, hogy mi folyik itt egyáltalán. This is, by the way, what you see going on today with triggering. Do you have triggering here? Yes. És a triggeringről biztos hallottatok már, amikor valami kivált egy ilyen ösztönös reakciót, valamilyen trauma miatt. I guess because I lead lots of public discussions, I can see when someone is triggered instantaneously. At the blink of the eye, you just know they're being triggered. Úgy gondolom, hogy elég sokat beszélek így nyilvánosság előtt ahhoz, hogy nagyon gyorsan észrevegyem, amikor valakinél egy ilyen trigger megjelenik. Elkezd pislogni a szemével, hogy valami olyan mozdulatot tesz, amiből látszik, hogy őt ez most nagyon mélyen érintette. And the moment I see triggering, I know the elephant's in the room. És amint ezt meglátom, ezt a jelet, azonnal tudom, hogy na, az elefánt belépett a szobába, terembe. Words can trigger. Szavak is képesek ilyen triggerként működni. Certainly images can trigger. És képek mindenképpen. Now I know enough of Hungary to know that these images are going to have different responses for you. But for some people, these are the kind of things that trigger. Tudom, hogy Magyarországon talán más reakciókra számíthatok, de ezek mindenképpen olyan képek, amik ilyen reakciókat válthatnak ki. In the United Kingdom, the next image I show you, people look like they want to throw up. Például, hogyha a következő képet mutatom nektek, Angliában nagyon-nagyon sok ember van, aki egy ilyen kép láttán, hát elfogja a hányinger. Other people, that triggers. Más embereknél pedig ez váltja ki a hasonló reakciót. I have some people in my church, that one triggers them. Vannak olyanok a gyülekezetemben, akiknél egy ilyen kép lenne a trigger. Being here in Hungary, I couldn't not put this one up. És mivel itt vagyok Magyarországon, nem tudtam megállni. The leader of your country is someone who triggers all over the world. You guys probably know that. Az országotok vezetője és egy olyan személy, aki világszerte komoly reakciókat vált ki. My point is this. If we're going to understand what's in the gap, we need to understand the elephant, emotivism. Arra akarom fektetni a hangsúlyt, hogyha tisztában akarunk lenni, meg akarjuk érteni ezt a szakadékot, akkor értenünk kell az elefántot, az egész emotivizmust, ezt az érzelmeken alapuló ösztönös reakciót. That most modern responses happen from the elephant, from the gut. A legtöbb modern reakció, tehát a modern embereknek a reakciója az ilyen zsigeri ösztönös reakció, az elefánt. In the church I pastor, we have lots of skeptics and doubters who come regularly, which is wonderful and part of our congregation. Gyülekezetben, ahol pásztorok, nagyon sok szkeptikus ember megfordul, sok kétkedő ember, és ez szerintem csodálatos egyébként. And after the sermon, we have a conversation, an open discussion about it. És a prédikáció után általában egy ilyen nyílt beszélgetést szoktunk folytatni. And occasionally, as we're driving home, my wife will say to me in the car, "Ooh, the elephants rampaged through the room today, didn't they?" És néha, amikor megyünk hazafelé utána az autóban, a feleségem azt mondja nekem, hogy fú, ma aztán az elefántok ott dübörögtek rendesen a teremben. But it's just important to be aware of this, because often Christians just respond with the rider, understand that the elephant is in the room. De nagyon fontos, hogy mi keresztények tisztában legyünk ezzel, mert általában úgy szoktunk reagálni, hogy azt hiszük, hogy a lovassal beszélgetünk, de közben meg tudni kéne az elefántról. Let me take this a little bit deeper, because there's another psychological factor we need to understand today. És hadd menjek ennél egy kicsit mélyebbre, mert van még egy pszichés tényező, amit nagyon fontos megértenünk. Most people today are identitarian in terms of their identities. Nagyon sok ember manapság identitáshívő. So people invest in political, civil issues to the degree that their investment defines them. Vannak olyan emberek, akik bizonyos politikai vagy egyéb civil ügyek mellett annyira elkötelezik magukat, hogy ez már az identitásuk részévé válik, teljesen azonosulnak vele. I think on the final evening we're going to get into this a little bit with the plenary. We're talking here about identity politics. Azt hiszem, hogy az utolsó estén majd erre ki fogunk térni, még a plenárison is. Az identitáspolitika nagyon fontos. So for someone who's into pride, this defines them to the core of who they are. Aki például Pride párti, az annyira meghatározó a számára, hogy a lény úgy érzi, hogy teljesen összeforra lényével ez a dolog. It's true for many in terms of the feminism side of the misogyny, Me Too movement.
És igaz ez például a feminizmuson belül, a Me Too mozgalom képviselőire, a férfi gyűlöletre. Feminism today is being relaunched as TERF. You guys are aware of TERF? Nem tudom, hallottatok-e az úgynevezett TERF irányzatról, ami most a feminizmus próbálja újra definiálni önmagát. So this is J.K. Rowling, trans-exclusionary radical feminist. Ugye J.K. Rowling neve fémjelzi ezt az irányzatot. Trans-exclusionary radical feminist. It's a new feminism. Trans neműséget kizáró radikális feminizmus. I mean, basically, the greatest threat to feminism is trans, because it breaks down gender. Igazából azt lehet mondani, hogy a transzneműség óriási ellensége a feminizmusnak, hiszen lerombolja magát a nemet, tehát onnantól kezdve nincsen nő, akkor feminizmus miről beszél? This is a whole other lecture I could give it, which is basically... Ez egy egészen egy másik előadás lenne, azt is el tudnám mondani, de... Judith Butler unhinged gender from biology. A lényeg az, hogy Judith Butler volt az, aki a társadalmi nemet szétválasztotta a biológiaitól. The TERFs, I would say rightly, are actually putting biology and their feminist cause back together again. They're closer to the truth anyway. És a TERF szószólói tulajdonképpen újra összekapcsolják a kettőt, és igazából ebben igazuk van. But the point is there's so many cultural causes. I'm incel. I'm climate change. And these identities become very primary for how people define themselves. De a lényeg, hogy nagyon sok ilyen kulturális trend és irányzat van. Ugye van, aki a klímaváltozás, neki az a nagyon fontos veszőparipája, és az emberek annyira tudnak azonosulni ezzel, hogy ez már a lényük részévé válik. And this is also something we need to be aware of in our conversations with non-Christians. És nekünk szerintem nagyon fontos ezt szem előtt tartanunk, amikor nem keresztényekkel folytatunk beszélgetést. So trans enters the conversation. Például felmerül ugye a transzneműség a beszélgetésben. You think this is issue-based, but really it's identity-based. És te azt gondolod, hogy itt most egy témáról beszélgetünk, de igazából az identitásról van szó. And if it's identity-based, someone's going to feel very quickly personally attacked. És hogyha identitás kérdésről van szó, akkor valaki nagyon hamar személyes támadásnak fogja venni az egészet. I'm often innocent in a conversation. I'm just talking about the issue, but they feel I've attacked them. Én úgy gondolom, hogy nagyon sokszor ártatlan vagyok az egészben, én csak a témáról beszélek, de ők mégis úgy érzik, hogy őket érte személyesen támadás. And this is how it really is, which is why I think we need to be somewhat sensitive, because their identity is wrongly based, but still this is where they put it, so it's part of the challenge we face. És úgy gondolom, hogy erre nekünk nagyon oda kell figyelnünk, mert hiába nem helyes az, hogy az identitásukat teljesen azonosítják azzal a témával, akkor is nekünk tudni kell róla, hogy ez így van. I find in conversations in my country, conversation with non-Christians, there's just landmines everywhere waiting to blow up. És én azt figyeltem meg, hogy nálunk legalábbis Angliában az van, hogy amikor ilyen beszélgetéseket folytatsz emberekkel, az olyan, mintha egy taposóaknákkal tereszolt mezőn sétálnál, és mindenhol azt esett, hogy mikor robban fel mellette. And I'm not saying be tentative, be scared. We need to be courageous, but be aware of what's in the conversation. És én nem azt mondom, hogy rettegjünk, meg húzódjunk vissza, de azt mondom, hogy legyünk érzékenyek, figyeljünk oda, legyünk tudatában, hogy ezek ott vannak. There's one more psychological factor that I think is really worth considering in our conversation. It's this. Everyone sees himself as a cultural victim. És még egy nagyon fontos pszichés tényező, amit mindenképpen figyelembe kell vennünk, szerintem az, hogy mindenki kulturális áldozatnak látja magát. So in today's world, victimhood has maximum leverage. Az áldozati szerep manapság óriási horderejű. If you wave a victim card, the Red Sea parts. Hogyha valaki előrántja zsebéből az áldozati kártyát, akkor a Vörös-tenger is ketté válik előtte. A good friend of mine is a professor in Cambridge University. If a student says, I have a mental health problem, boom, they can do anything they want. They don't have to put in the essays, they're free. Egy barátom, aki egyetemi tanár a Cambridge Egyetemen, és hogyha bármelyik diák azt mondja magáról, hogy ő mentális problémával küzd, akkor onnantól kezdve minden alól fel van mentve, nem kell beadnia az eszéket, semmit nem kötelező csinálnia. Now there's an ideology behind the victim mentality of a modern person. De a modern embernek az áldozati gondolkodása mögött egy ideológia áll. It's very Marxist. Nagyon marxista ráadásul. There are two categories in society. Két kategória létezik ugye a társadalomban.
You're either the oppressed or you're the oppressor. Vagy elnyomott, vagy elnyomó. And if you're in the category of the oppressed, your victim card goes a long way, certainly in my country. És hogyha az elnyomottak közé tartozol, akkor előkaphatod ezt az áldozati kártyát, és onnantól kezdve nagyon sok mindent elérhetsz, legalábbis nálunk így van. Now you might think I'm a coward, but a few months ago I was asked to do a public debate in Cambridge on the trans issue. Lehet, hogy gyávának fogtok tartani, de néhány hónappal ezelőtt megkértek, hogy Cambridge-ben vegyek részt egy nyilvános vitában a transzneműségről. I said no for 5 reasons. És én nemet mondtam 5 ok miatt. I am a criminal before I even opened my mouth. Eleve bűnözőnek tekintenek, mikor még ki sem nyitottam a számat. I'm male, sorry, but I am a male. Férfi vagyok ráadásul, bocsi, de ez van. I'm white, sorry, but it's just how I was born. Fehérbőrű vagyok ezen felül, bocsi, de hát ilyennek születtem. I'm heterosexual, it's just the way I work. És heteroszexuális vagyok, hát én egyszerűen így vagyok összerakva. And I'm getting old, but able-bodied. És hát ugye jó, már kezdek egy kicsit öreg lenni, de azért még ékkézláb vagyok. Plus, I'm a Christian. És pluszban még keresztény Oh, is. I've committed 5 cardinal crimes worthy of death before I even stand up. Thank you very much. I'm not dealing with this. 5 főben járó halálos bűnt követtem el, úgyhogy még ki sem nyitottam a számat, úgyhogy kösz szépen nem. This is the kind of victim story that's in our culture today. Ilyen ereje van az áldozati történetnek ma a kultúránkban. And as Christians, most of us are seen on the side of the oppressor, not on the side of the oppressed. És minket keresztényeket nagyon gyakran az elnyomó oldalra raknak be. The other thing we should be aware of in terms of the culture milieu today is we're subject to what I call the lumping judgment. Lumping, we put it all together. Egy másik dolog, amivel fontos tisztában lennünk az, hogy gyakran előfordul az értékítélet megformálásában, vagy a véleményformálásban, hogy összemosnak dolgokat. So every week I lead a discussion for postgrads in Cambridge comprised of Christians and non-Christians. Minden héten szoktam ilyen posztgraduális képzésben előadásokat tartani, vagy beszélgetéseket vezetni, ott keresztények és nem keresztények is részt vesznek rajta. And the subject of sexuality came up. És egyszer feljött a szexualitás témája. Fairly harmlessly, I said, well, I stand in the position of believing sex only should happen in marriage. És én olyan ártatlanul megjegyeztem, hogy én történetesen azt az álláspontot képviselem, hogy a szexnek a helye csak a házasságban van. I was in a church that's almost 1000 years old. Egy közel 1000 éves templom épületben voltam. And the earthquake that started shook this ancient church. És olyan földrengés indult el, ami gyakorlatilag beleremegtek ennek a templom épületnek a falai. The next minute and a half, I was accused. Remember, all I said is no sex outside of marriage. Következő másfél percben elsorolom, hogy mikkel vádoltak meg, és csak ennyit mondtam tényleg, hogy szerintem a szexnek a helye a házasságban van. I was called a Trump lover. Azt mondták, hogy Trump rajongó vagyok. A homophobe. Homofób. A climate change denier. Klímaváltozás tagadó. A misogynist. Misogynist. Nőgyűlölő. And a racist. És rasszista. But I said, I didn't say anything about any of those subjects. All I said is sex belongs in marriage. És én azt mondtam, hogy de hát én ezekről a témákról egyáltalán egy szót sem szóltam. Én annyit mondtam, hogy a szexnek a helye a házasságban van. This is the classic lumping judgment. Ez az ilyen összemosó értékítélet vagy véleményformálás. This one issue I stood for, with it came everything else. It was just projected onto me. Egyetlen téma mellett kiálltam, és azt összemosták minden mással. So these are the kind of psychological factors that are in this gap, this opposition we often feel. Szóval ezek a pszichés tényezők játszanak szerepet ebben a szakadékban, amiről beszéltünk. So what do we do? Szóval mit tehetünk? Whinge, we have a good cry, rend our garments, find ash, put it on our heads, sackcloth and ashes. Jó, kisírjuk magunkat, veszünk egy zsákruhát, és hamut szórunk a fejünkre. No. Nem. That is not what we need to do. Nem ezt kell tenni. I have to say here, I agree with the new category coming out of America, calling people woke right. Woke's not just on the left now, it's also woke right. Do we need to be? I believe it. Én hiszek abban egyébként, ami most kezd... But it's a bad thing.
Woke right is not a good. Most kezd teret nyerni, Amerikából indult ez az elnevezés, ugye a woke a woke irányzat az a baloldalé volt, most jön a jobb oldalnak a woke irányzata, és én hiszem, hogy ez létező dolog, de nem értek egyet vele. If you're caught up in a politics of grievance and outrage, I think it's another kind of woke, and that's not for Christians. Én úgy gondolom, hogyha a politikával kapcsolatban felháborodás és sértettség van benned, akkor az is egyfajta woke irányzat, de nem keresztényeknek való. I say now, wherever I go, despite all the opposition, don't be angry. Én azt mondom most már, bárhova megyek, mindenhol azt hirdetem, hogy akármi is ér téged az ellenállás a szemben állók részéről, ne legyél dühös. Don't enter the politics of grievance. That's not the mark we're meant to leave on the world. Ne folytass sértettségi politikát. So I want to think just for a moment about what we can do. Úgyhogy most gondolkozzunk egy kicsit arról, hogy mit tehetünk. And I want to use here Blaise Pascal. És most itt Blaise Pascalt szeretném segítségül hívni. I think he's my favorite Christian philosopher. Ő talán a legkedvesebb keresztény filozófusom. He's French. I don't hold that against him. Francia ember volt, de nem baj, így is szeretjük. 7th century polymath. 7. századi He can do everything, like you. Mindenhez értett, gyakorlatilag. He's a mathematician, a physicist, a philosopher. He invented the mathematical calculator. Some say he's responsible for the binary code. Fizikus, filozófus, a számológépnek a feltalálója tulajdonképpen, sőt egyesek szerint a bináris kódnak a feltalálója is. He's so gifted, I'm sick of him. Annyira tehetséges volt, annyira zseniális, hogy egyszerűen elege. He's also a very elegant writer. It's nice to be able to serve your translator. She has served me so well. So I call Blaise Pascal the C.S. Lewis of the 17th century. Én azt szoktam mondani, hogy Pascal a 17. század C.S. Lewis-a. I'll be fine, yes. Right, so I want to look, just in closing, because I want to open up the conversation, at one of his quotes. And I think this is our guide for dealing with the opposition. Is that a funny color? What's going on there? Anyway. Szeretném, ha tudnánk még beszélgetni is, úgyhogy lassan befejezem. És befejezésül egy idézetet szeretnék tőle hozni. Do you want to translate that, or? Yes. Az emberek megvetik a vallást, gyűlölik, és attól tartanak, hogy igaz. Erre a gyógyír elsősorban az, hogy rámutassunk, a vallás nem ellentétes az ésszel, hanem méltó a tiszteletre. Ezen felül tegyük vonzóvá, hadd kívánják a jó emberek azt, hogy bárcsak igaz lenne, és aztán mutassuk meg nekik, hogy tényleg az. It's beautiful, isn't it? Milyen csodaszép idézet, nem? So I just want to break this down a bit. I mean, we could stay here for days. That is, makes me quiver with excitement. Napokig beszélhetnénk csak erről az egy idézetről, annyira beleborzongok, olyan csodálatos. So notice where he begins. Men, people despise religion, they hate it, and are afraid it may be true. Figyeljétek csak meg, mivel kezdi. Azt mondja, hogy az emberek megvetik a vallást, gyűlölik, és attól tartanak, hogy igaz lehet. He could have written that in the 21st century. Ezt a 21. században is írhatta volna. But then he goes on to talk about the cure for this hostility and opposition. És utána arról beszél, hogy mi a gyógyír erre az ellenségességre és gyűlöletre. And the cure isn't taking up the sword against your opposition. És a gyógyír nem az, hogy kapd fel a kardot azokkal szemben, akik veled szembe helyezkednek. The cure first is to show that religion is not contrary to reason. Elsősorban az a gyógyír, hogy mutassuk meg, hogy a vallás nem ellentétes az ésszel. And I would say he's saying here, don't capitulate to the emotivism of the 21st century. És én azt mondanám, hogy ne kapitulálj a 21. század emotivizmusa, érzelmeken alapuló reakcióival szemben. God created the human mind, and it's a mind that corresponds to his mind. Isten alkotta az emberi elmét, és ez az emberi elme
kapcsolatba tud lépni Istennek az elméjével. Rationality is still today one of Christianity's great gifts to the world. A racionalitás a mai napig a kereszténység egyik legnagyobb ajándéka a világnak. So following Pascal, the loving thing to do with our enemies is to show them that Christianity isn't contrary to reason. Tehát akkor Pascal nyomában azt tehetjük mi keresztények, hogy megmutatjuk a velünk szemben állóknak, hogy a vallás, a kereszténység nem ellentétes az ésszel. This is not a moment for Christians to lose their minds. Nagyon fontos, hogy a keresztények ne veszítsék el a fejüket. I have an American friend who I love dearly. Van egy amerikai barátom, akit egyébként nagyon szeretek. He's a lawyer, highly educated. Ügyvéd, rendkívül tanult ember. A few months ago in his study, I looked at a very strange map. Néhány hónappal ezelőtt a dolgozószobájában felfigyeltem egy nagyon furcsa térképre. A map of the globe which showed the earth to be flat. Egy olyan térkép volt, ami azt mutatta, hogy a Föld lapos. He said, "This is a flat earth map." Went, ha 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 ha. Funny joke. Mondta, hogy lapos Föld térkép. Én meg jót nevettem rajta, mondom, milyen vicc. He didn't laugh back. He said, "I'm a flat earther." És ő nem viszonozta a nevetésemet. Mondta, én a lapos Földön hiszem. I felt like John McEnroe in the 1980s. You can't be serious. És én meg úgy éreztem magam, hogy azt mondtam magam, hogy hát ugye ezt most nem mondod komolyan. I don't think Hungarians are probably wired for flat earth theory, but please don't take this on. Lehet, hogy a magyarok eleve nem erre vannak ráva, hogy ezt elhiggyék, de léci, el nem higgyétek. There is a lot of crazy conspiracy out there, which too many Christians are buying into. It's contrary to reason. Nagyon sok őrült összeesküvés elmélet létezik ma a világban, és rengeteg keresztény is bedől ezeknek. One of the things I love about living in Cambridge is we do a historic walk for non-Christians. Az egyik dolog, ami miatt nagyon szeretek Cambridge-ben lakni, az, hogy szoktunk ilyen történelmi vezetett túrákat tartani nem keresztényeknek. Some, not Oxford, maybe Padua would argue, but I think Cambridge is the Vatican of science. Isaac Newton, I can go on and on, Francis Bacon. Van, aki Oxford mellett tenné rá a voksát, de azért azt mondhatjuk, hogy igazából Cambridge a tudomány fellepára. I do a 6-hour walk with skeptics to show them the historical roots of modern science. All of them Christians. Én ilyen 6 órás túravezetést szoktam tartani szkeptikusoknak, kétkedőknek, ahol a modern tudománynak a gyökereit mutatom be, és ennek a képviselői mind keresztények voltak. And it makes me proud in the best sense of pride that these are our forebears. These were thinking Christians who came up with these marvelous discoveries. És ez a szó legszebb értelmében nagy büszkeséggel tölt el engem, hogy ezek gondolkodó keresztény emberek voltak, gondolkodó hívők, akik annyi sokat adtak a mai tudománynak. There are plenty of things we can do to show that religion isn't contrary to reason, but worthy of reverence and respect. Nagyon sok mindent tehetünk azért, hogy bemutassuk azt, hogy a vallás nem ellentétes az ésszel, hanem igenis méltó a tiszteletre. So don't give in to a modism, gently show that the faith, everything we stand for, worthy of respect, worthy of reverence, because it's not contrary to reason. Ezért azt mondom, hogy ne engedjetek az emotivizmusnak, hanem szelíden, de mutassátok be, hogy a vallás igenis nem ellentétes az ésszel. But if Pascal had left it there, it's not good enough. Hogyha viszont Pascal itt megállt volna, akkor azért az még nem lenne elég jó. So he says next, second, in terms of cure, make it attractive. Így folytatta, hogy ezután, mármint gyógyírként, az legyen a következő lépés, hogy tegyük vonzóvá. So Pascal starts with a commitment to the truth. Pascal az igazság iránti elköteleződésből indul ki. But now he pivots to aesthetics. És most már tovább lép az extázis felé. To something which is attractive. Hogy legyen vonzó a kereszténység. And this is what it means for the church to be the aroma of Christ in the world. És tulajdonképpen erről beszél az ige is, amikor azt mondja, hogy legyünk Krisztus jó illata a világban. There has to be something so attractive about us being the new humanity of Christ. Kell, hogy valami nagyon vonzó legyen abban, hogy mi vagyunk az új emberiség, amelyet Krisztus teremtett. And I think this attractive side is seen in the strength of our community.
our És úgy gondolom, fellowship. hogy a kereszténységnek ezt a vonzó oldalát tudjuk bemutatni a közösségünkben, hogyha összetartó közösség vagyunk. My mentor, Francis Schaeffer, talked about the double orthodoxy. A mentorom Francis Schaeffer beszélt a kettős ortodoxiáról. So the church is founded on two orthodoxies, the orthodoxy of truth and the orthodoxy of community. Az egyház tulajdonképpen kettős ortodoxiára épül, az igazságnak az ortodoxiájára és a közösség ortodoxiájára. And this orthodoxy of community is where the attraction factor comes in. És a közösség ortodoxiája az, ahol ez a vonzó tulajdonság megjelenik. And I think in the day of grievance, the politics of grievance, our communities can be such lighthouses in the world. I really believe that. And I've seen it happen. És én úgy gondolom, hogy a mai világban, ahol a sértettség annyira elhatalmasodott, és mindenki már így gondolkodik, a mi közösségeink igazán lehetnek világító tornyok. And something I'm very committed to personally is helping Christians to listen well to each other. Én személy szerint nagyon fontosnak tartom, hogy a keresztényeknek segítsünk, hogy megtanuljanak jobban odafigyelni másokra. So what we're trying to do in our little church is we have very divergent viewpoints politically, but we allow the conversation to happen in a civil manner. A mi gyülekezetünkben ezt úgy gyakoroljuk például, hogy politikai szempontból nagyon eltérő nézeteket képviselnek az emberek, mi teret adunk az udvarias beszélgetésre. There's an Australian thinker who I think is brilliant. His name is Brett Stevens, and he wrote this great paper called Recovering the Lost Art of Disagreement. Van egy ausztrál gondolkodó, Brett Stevens, aki szerintem zseniális, és ő van egy írás azzal a címmel, hogy szerezzük vissza az egyetnemértés, vagy a nézeteltérés művészetét. And actually, when conversations fall apart in our church or at my table in the middle of town, I often pull out this article and I just read it to them. És nagyon sokszor, amikor már kezdenek mondjuk elszabadulni az indulatok egy ilyen beszélgetés során nálunk, akkor én előveszem ezt az írást és elolvasom. One of the points Stevens makes is that a good listener understands the argument of the opponent better than they understand it themselves. És Stevensnek az egyik fő pontja az, hogy aki igazán jó hallgatóság, az jobban érti az ellenfelének az érveit, mint ő maga. So you've listened so carefully, you can summarize what they believe better than they can. És hogyha nagyon odafigyelsz arra, amit a másik mond, akkor jobban össze tudod foglalni, jobban összegezni tudod, amit ő elmondott, az ő mondani valójában a lényegét, mint ő maga. And you don't caricature it. És úgy, hogy nem karikatúrát csinálsz belőle, tehát nem kifigurázod. So we've just started another discussion group with my postgrads. Elindítottunk egy újabb vitacsoportot a posztgraduális képzésre járó diákokkal. My observation in Cambridge for 10 years, academics are the worst listeners in the world. És én nekem a Cambridge-i tapasztalatom azt mutatja, hogy az értelmiségiek a legrosszabb hallgatóság. So by week 3, I introduced a new discipline. Harmadik hétre már bevezettem egy új tantárgyat. So you make the first contribution to the table. Talk, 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 talk. Mondjuk te vagy az első, te kezded a... The next person wants to make a reply. They have to summarize what you said accurately. So you say, yes, that's what I said. A következő ember csak úgy szólalhat meg, hogyha összegzi azt, amit az első felszólaló mondott, és úgy összegzi, hogy ő rábólint, és azt mondja, hogy igen, pontosan ezt akartam mondani. It's terrible for a couple of months. It's so stilted, the conversation. Néhány hónapig katasztrofális volt, annyira megfojtotta igazából a beszélgetést. By the time we get into Easter term, it becomes beautiful. People are listening to each other across very divergent. They're listening well. Still lots of disagreement, but they know how to have a conversation. De aztán mire jön a tavaszi fél év, addigra már olyan gyönyörűen kialakul, ez megtanulnak odafigyelni egymásra, és továbbra is nagyon eltérő nézetek vannak, de odafigyelnek egymásra, és sokkal normálisabb beszélgetéseket tudunk lefolytatni. In my experiences, non-Christians find that attractive. És a tapasztalatom szerint a nem keresztények ezt vonzónak találják. The third thing Pascal says, my wife would love this one, make good men wish it were true, and then show that it is. És a harmadik dolog, amire Pascal kitér, és a feleségemnek ez nagyon tetszene, érdem, hogy a jó emberek azt kívánják, bárcsak igaz lenne, aztán mutasd meg, hogy tényleg az. My wife is very bright, but she's also very practical, much more practical than me. A feleségem nagyon okos nő, de nagyon gyakorlatias is, sokkal gyakorlatiasabb, mint én. Pascal saying, make it practical.
for your Pascal enemies. ezzel azt mondja igazából, hogy legyen gyakorlatias. It's not contrary to reason. Nem ellentétes az ésszel, It's attractive. vonzó, But it's actually practical in terms of good outwork. You're showing the goodness of Christianity. de igazából gyakorlatias is. A gyakorlatban meg tudjuk mutatni, hogy mennyire jó eredménye van. So the genius Pascal has already got us now to the Greek triad. Truth, beauty, and practically goodness. És Pascal, ez a zseni, igazából elvitt bennünket a klasszikus hármashoz, ugye? Az igazság, a szépség és a jóság. This is how we deal with people who despise religion. Így tudunk bánni azokkal, akik megvetik a vallást. Peter, Nézzük, mit mondott Péter. Éljetek olyan jó életet a pogányok között, hogyha valami rosszal vádolnának is, lássák a jó cselekedeteiteket, és dicsőítsék Istent a meglátogatás napján. good. That's enough from me. We have till 5:30. We've got half an hour for discussion. Még körülbelül egy fél óránk van a beszélgetésre. Great. Good. I'd love to open this up for a conversation discussion. I'm aware Hungary is a little bit different from my context, but I'd love to. Úgy hallottam, hogy Magyarország azért kicsit más, itt máshogy mennek a dolgok, mint Angliában, de én nyitott vagyok, és örömmel beszélgetek veletek. So a comment on the material, or someone want to just dive in with a controversial question. I don't believe in controversy. I don't want to hear your difficult question. No, I'm kidding. Ha megjegyzésetek van az elhangzottakhoz, azt is szívesen meghallgatom, vagy ha valakinek van valami provokatív kérdése, na azt nem szeretném hallani, mert csak vicc volt. Nagyon köszönöm az előadást. Thank you very much for your lecture. Lenne egy kérdésem, hogy mit lehet kezdeni What can you a do mi elefántjainkkal about our és a own elephants közösségek and elefántjaival. the elephants of our communities? Yes. Keresztény. Yeah. Christian elephants. Tetszett, hogy több olyan képet tett be, ami trigger I képek, like olyan the is, fact ami that you showed us those trigger akár erre images. utalhat, erről egy pár szót Could mondanak. you elaborate on Yes. So I love your question because I think as Christians, I've really reflected this, how we respond to non-Christians, but this is going on inside our Christian communities all the time. Nagyon örülök ennek a kérdésnek, mert itt most ugye arról beszéltünk, hogy hogyan reagáljunk keresztényként a nem keresztényekre, és erre hegyeztem ki a dolgot, de igazából a kereszténységen belül is folyamatosan ezekkel küzdünk. So for me, I mentioned my wife. She now recognizes when the elephants have rampaged through the room. This is amongst us as a Christian community. Említettem a feleségemet, ugye, aki megjegyzi néha a gyülekezeti alkalom után, hogy na, most az elefántok ott dübörögtek rendesen a teremben. Ez a mi keresztény közösségünkön belül van. The simple recognition, elephants in the room, is a great place to start. Már eleve az egy nagyon jó kiinduló pont, hogyha észrevesszük, hogy ott vannak azok az elefántok a teremben. And I think part of the formation of Christ in us is to not be driven by the elephant. És úgy gondolom, hogy ahhoz, hogy Krisztus formálódik bennünk, hozzátartozik az is, hogy ne engedjük, hogy az elefántok irányítsanak. I say this gently. We're slightly, some young people here, but young Christians need to grow some skin and have a little bit of resilience so we're not so easily triggered. We don't take things so personally. És ezt nagyon, nagyon szelíden akarom mondani, van egy pár fiatalabb személy is a teremben, hogy különösen a fiatalokra igaz az, hogy egy kicsit növesszenek vastagabb bőrt, hogy ne sértődjenek meg olyan könnyen mindenen. But this isn't easy to do. I mean, this is our culture, and this is. De ezt nem könnyű, ezt nem azt mondom, hogy ezt könnyű megcsinálni, mert ilyen az egész kultúránk. So I think it takes a lot of a profound work of the Holy Spirit. So we're not so easily triggered. We become more reasonable. The rider is doing more of the work. Úgy gondolom, hogy a Szentlélek mélyreható munkája szükséges ahhoz, hogy ezekben tudjunk fejlődni, hogy sokkal inkább a lovas tudjon irányítani, az értelmünk kezében legyen az irányítás, és ne engedjünk olyan könnyen a triggereknek. I think what I've learned at my table is if several people are triggered, it's useless to just keep driving down that road. It's just going to get hotter and hotter, and the conversation is going to go more and more pear-shaped. Time to back off. Én Give úgy some breathing gondolom, space. hogyha úgy tapasztaljuk mondjuk egy asztal körül ülve,
hogy több embernél is trigger, ugye reakciót váltott ki az, amit mondtunk, akkor nem érdemes tovább erőltetni a dolgot, hanem egy kicsit inkább vissza kell fogni magunkat, mert úgy sincs értelme. Does that get anywhere near your question? Ez esetleg válaszolt valamennyit a kérdésre? Yes. Igen, ez válaszol. De arra is gondoltam, hogy a mi elefántjaink, amivel a nem keresztények felé fordulunk. Yes, but he also meant our elephants when we are in conversation with non-Christians. When we're triggered. When we're triggered. Yeah. Well, I think that's where I'd say don't get angry. I really don't believe we should participate in the politics of grievance. It's worldly for me. Ehhez kapcsolódik az, amit mondtam, hogy ne gerjedjünk haragra. Tehát, hogy a sértettség gondolkodásmódját ne tegyük a magunkévá, mert ez annyira jellemző a világban, és ez nagyon nehéz megállni, de hogy mi ne haragudjunk meg. Several times in the last month I've been with very high-level thinkers, much higher level than I am. But my role was simply to allow a real conversation about very difficult things. Az elmúlt néhány hónapban többször is leültem nagyon komoly gondolkodókkal, nálam sokkal magasabb szintű gondolkodókkal beszélgetni, de az én szerepem igazából csak annyi volt, hogy elősegítsem a beszélgetést, hogy udvarias mederben maradjon nagyon-nagyon nehéz kérdésekről. The strategy in Britain with gospel-centered preachers is don't talk about these issues, it distracts from the gospel. Nagy-Britanniában az igéhirdetőknél az a kiindulási pont, hogy ne beszéljünk ezekről a témákról, mert ez elvesz az evangéliumból. And I think that's a disaster. It's just, if you don't talk about it, it's going to get worse. De szerintem ez katasztrófa, mert hogyha nem beszélünk ezekről, akkor egyre rosszabb lesz. So I was in Sweden a few months ago and I asked the organizer of the conference, are the culture wars an issue in your churches? He said no. Pár hónappal ezelőtt Svédországban jártam, és a konferencia szervezőjétől megkérdeztem, hogy nálatok a kultúra háború az téma, az létezik, és azt mondta, hogy nem. So we had a late night discussion. Volt egy késő esti beszélgetésünk. Scandinavians, they didn't want to talk much, so it got quiet. Skandinávok ugye nem nagyon akartak megszólalni, csend lett. So I thought I'd drop a harmless question. Gondoltam, hogy feltettek egy ártalmatlan kérdést. So I said, what do you guys think of climate change? Megkérdeztem, hogy mit gondoltok a klímaváltozásról. The room blew up. És gyakorlatilag, mintha bombát robbantottak. And the organizer closed down the discussion after 5 minutes, and I turned and said, I guess the culture wars are in your churches too. A szervező 5 perc után lezárt a beszélgetést, odafordultam hozzá, és mondtam, hogy ez szerint azért a kulturális háború az csak folyik itt is. So in our church, we have people who think it's the biggest hoax in history, and others who are vegans because they think the world's going to end tomorrow. A mi gyülekezetünkben vannak olyanok, akik azt gondolják, hogy ez a klímaváltozás téma, ez az évszázad legnagyobb átverése, és vannak olyanok, akik vegánok, mert azért vegánok, mert azt hiszik, hogy holnap véget ér a világ. It's the one issue I've been a little bit of a coward to address, but when I get back, my first Sunday, we're going to the pub, there's going to be about 20 of us, and we're going to discuss this issue. Ez igazából egy kicsit eddig gyáva voltam ezzel foglalkozni, de most, hogyha majd visszautazok, akkor az első vasárnap, vagy 20 elmegyünk, leülünk a pubban, és akkor meg fogjuk vitatni ezt a kérdést. And if you read in your country about a riot and Christians who died in a pub, well, you know what happened. És hogyha esetleg majd utána hírekben olvastok arról, hogy keresztények meghaltak egy pubban, mert kitört valami lázongás, akkor tudni fogjátok, hogy mi voltunk. Honestly, we can talk about these things. We really can. De képesek vagyunk beszélgetni ezekről a dolgokról, én azt mondom. And saying don't let it distract from the gospel, it makes the problem worse. And I think churches have to learn how to talk about difficult things together. És szerintem, ha azt mondjuk, hogy ne beszéljünk róluk, mert ez csak elvonja a figyelmet az evangéliumról, azzal csak még rosszabb lesz a helyzet, és szerintem meg kell tanulnunk rendesen beszélgetni ezekről. And as I understand, that's part of the remit of this forum. Gospel at the center, our unity here, but the willingness to explore what's going on culturally across certain differences. És a fórumnak igazából ez a lényege, ugye, hogy az evangélium áll a középpontban, és az egységünk nagyon-nagyon fontos, de ugyanakkor az is fontos, hogy ott legyen bennünk a készség arra, hogy megértsünk másokat, és hogy hidakat építsünk, és kommunikáljunk velük. Fenzi, you. Yes, so what I want to ask you is what do you think of the order that Pascal presents us with in his quote? I mean, making
faith attractive is psychoanalysis, but I'm not sure I agree with that. I know, a couple of people whom I know personally came to my mind who I think would be much more open to the idea of the gospel and following God if it were shown to them that it's an attractive concept. Yep. Mit gondol, a kérdés az, hogy mit gondol a sorrendről, amit a Pascal idézet tartalmaz, hogy a második helyen áll az, hogy az evangélium vonzó legyen, vonzó kimutassuk be, és hogy személy szerint van olyan ismerős, aki talán nyitottabb lenne az evangéliumra, vagy a kereszténység megismerésére, hogyha először azt látná, hogy vonzó. I'm going to be Greek here and not so much biblical, but the triad, truth, beauty, and goodness, the Greek philosopher says you can't have one without the other two. Ez most nem egy biblikus válasz, hanem inkább egy kicsit átmegyek görögbe. Tehát ugye van ez a hármas, az igazság, szépség, jóság hármasa, és azt mondták, hogy egyik sem létezhet a másik kettő nélkül. So if you show something is reasonable and worthy of respect, then he uses the word reverence. That's already an aesthetic category. The truth is beautiful. És azt mondja ugye, hogy az értelemmel nem ellentétes, és utána mondja, hogy méltó a tiszteletre, a mélységes tiszteletre. Ez már itt tulajdonképpen az esztétikához kapcsolódik, és azt mutatja, hogy mennyire szép. And the attractiveness of the church, its beauty, is going to be rooted in something which is deeply true and real. És az egyháznak a szépsége maga is egy olyan, abban gyökerezik, hogy van egy mélységes igazság, ami az alapja az egésznek. I think the old seeker-sensitive movement, this is the Willow Creek movement, was all about making it beautiful, but it wasn't so deeply rooted in truth and goodness. And in the end, it blew up. És úgy gondolom, hogy például az úgynevezett keresőkre kihegyezett a Willow Creek által elindított mozgalom, az ugye ezt a vonzó képét mutatta a kereszténységnek, vonzóvá akarta tenni a kívülállók felé, viszont nem volt annyira mélyen meggyökerezve az igazságban, és a végén ugye szét is esett. I think we might order it according to our own giftings and our own temperament. My wife would say, make it practical, make it attractive, make it worthy of respect because it's reasonable. Én úgy gondolom, hogy a sorrenden mi saját magunk variálhatunk a saját ízlésünknek megfelelően. A feleségem például annyira gyakorlatilag, hogy biztos, hogy a 3-as tenné előre, és akkor úgy állítaná fel a sorrendet. Sokat gondolkoztam ezen, mert egy elmélet, nem biztos, hogy igaz, hogy keresztényként nekünk nem lenne szabad megsértődni. As Christians, we should not be offended. Mivel, hogy ugye Jézus Krisztusban elméletileg meghalt az ego, hogy kit megsért. De hogy mégis... Igen, és mégiscsak ez az egyik legnagyobb akadálya a beszélgetéseinknek, hogy csak elkapják a gyenge pontunkat, és akkor felfújjuk magunkat, és visszavágunk. I like your point. I would say this. Tetszik, amit mondtál, és azt fűzném hozzá. We should never be offended because it's an attack on us personally. No room for offense. Sose nem szabad megsértődnünk azon, hogy személy szerint ellenünk irányul a támadás. Ezzel nem szabad megsértődnünk. I think it is right to be offended on God's behalf, not for our sake, for God's sake. Annak viszont van helye, hogy megbotránkozzunk valamin Isten miatt. Tehát, mert tudjuk, hogy ez Isten szemében milyen szörnyűség. But I like your point. Maybe it comes back to another question. How do we get rid of the elephants? De ez is tulajdonképpen az, hogy tudunk megszabadulni az elefánttól. If we practiced what Jesus called self-denial, hogyha gyakoroljuk azt, amit Jézus önmegtagadásnak hívott, which is the way of the cross, ami a kereszt útja tulajdonképpen, I think the elephant would probably die. Thank you. Akkor az elefánt valószínűleg meg fog halni, ki fog múlni. Úgyhogy köszönöm ezt, hogy elmondtad. Elég nehéz azért megölni ezt az elefántot. But killing the elephant is not that easy. No, it's a big elephant. Yeah. Nagyon nagy elefánt, igen. Van egy olyan gondolatom, hogy sokszor úgy próbáljuk a kereszténységet vonzóvá tenni. This thought is sometimes we try to make Christianity attractive to others. Hogy feladunk bizonyos dolgokat, Giving up. egy nevezőre kerülünk velük. In seeking the common denominator. És ezt
szerintem egy rossz irány, mert inkább nem vállaljuk fel a vitát, hanem arra törekszünk, hogy valami közös nevezőt találjunk. Could you give me an example? Esetleg egy konkrét példát tudnám mondani? Hát például, amikor azt mondjuk, hogy valaki mondjuk más hasonló neműtől száll, azt is meg tudjuk állítani. For example, when someone wants to marry De ilyet ugye az same-sex igében nem marriage mondom. and we are willing to bless that. But Yep. you cannot base that on the Bible. És vannak csomó hasonlója. Yeah, so I think one of the ways we try to make ourselves attractive is by being relevant. Úgy gondolom, hogy ahhoz, hogy vonzók legyünk, úgy gondoljuk, hogy nagyon fontos az aktualitás. So we've let go of many of the distinctives of what it means to be a follower of Christ in the world, to be salt and light, to stand out as different. Ez viszont sokszor oda vezet, hogy elhagyjuk azokat a egyedi jellemzőket, amik bennünket Krisztus követőiként jellemezniük kellene. Például, hogy ugye só és fény legyünk ezen a világon. So the New Testament just calls this being worldly. Az Új Szövetség erre mondja azt, hogy világinak lenni. So my book, Smuggling Jesus Back into the Church, was an attempt to sort of understand what worldliness really is and what it looks like in today's world. So it looks at some of the stuff you're talking A about. könyvem, ami most nemrég megjelent magyarul, hogy Csempészük vissza Jézust az egyházba, az pont erről szól, hogy milyen a világiasság, és hogy néz ki ez a világiasság az egyházban, és mit tehetünk ellene. Wow. Yeah, just published. In Hungarian. Yeah. Fresh off the press. Yeah. Nekem nagyon rezonál a szívem minden, ami elhangzott. My heart really resonates with everything you just said. És én szeretnék kézzelfogható példákat kapni arra, hogy mert én is futottam már rá olyan aknára, ami azonnal robbant, és No, that's in specific example. ott lettem hagyva a helyszínen, mondat nélkül, some landmines that it blew up, and I was left at the scene. hogy mik azok a praktikus mondatok, és nem receptet akarok, csak I'm not looking for a recipe, but can you give us some practice? példákat arra, hogy Sentences. ilyen helyzetekben, In például such amikor situations, látom, hogy when felrobban I see that egy beszélgetés, a conversation is about to blow up, akkor hogyan hátrálok ki, amikor már tudom, hogy elkövettem azt az 5 főbűnt, mielőtt megszólalok. how can you back up from a conversation, say, if you realize that you have already committed the 5 major crimes Tehát before ezt az even ember opening nem your mouth? némán teszi, hanem hogy You don't do it, elhangzanak mondatok a számból. Without a word, you say something. What do you say? Tehát Yeah. mit mondasz egy olyan helyzetben, vagy akár egy olyan helyzetben, amikor jön ez a vád, Or when the áradat, accusation comes like a flood, akkor what do hogyan you say? indokolod azt, hogy ebben most nem veszel részt? How do you communicate that you don't want to be a part of that? Yes. Yep. Very helpful. So in the UK, being triggered is not seen as a weakness; it's a strength. Ehhez hozzá kell fűzni, hogy Angliában az, hogy valakiből heves reakciót vált ki valami, azt nem gyengeségnek tartják, hanem erőnek. So it's not offensive at all for me to say, "Oh, I'm sorry. I see you've been triggered." And they say, "Yes, I have." Tehát az egyáltalán nem veszi sértésnek például, hogyha én azt mondom, hogy látom, ez nagyon heves reakciót váltott ki, és azt mondja, igen. I'm sorry. És akkor azt mondom rá, hogy bocsáss meg. Can you help me understand why this triggered you? Segítenél esetleg megértenem, hogy miért váltott ez ki olyan heves reakciót? Akkor nevén nevezzük a dolgot. So you name it specifically. Yeah, you can do that in the UK. It's not seen as a weakness. It's sort of, you triggered me. Again, Where's my Angliában safe ez nem space? gyengeség. I need a safe space. I'm off to my safe space. You triggered me. Universities have safe spaces. Egyetemeken már ugye ilyen biztonságos helyeket alakítanak ki, ahova elvonulhatnak, hogyha megsértették őket, hogy ott felépüljenek. So if your lecturer says something that triggers you, you can get up. Hogyha a professzor előadásában valami sértőt hallottak, akkor felállnak és elvonulnak a biztonságos helyre. I don't think it makes for great thought myself if we're so easily triggered. The fact is, you can gently go back and say, "Oh, I'm sorry." Szerintem mondjuk ez nem előny, hogyha valaki ennyire könnyen ugye, enged az ilyen heves reakcióknak, de minden esetre ezt lehet mondani, tehát így szelíden visszakozni, hogy jaj, bocsánat, nem akartam ilyen heves reakciót kiváltani. And then quite gently, I mean, we have to do this with kind of a little smile on our faces, but take them seriously. I'd push back and say, what did you hear me say?
És ezt így finoman, enyhe mosollyal, de úgy, hogy komolyan vesszük őket, mondjuk megkérdezhetjük, hogy mit hallottál a számból, tehát mi volt az, amit mondtam, vagy hogy értetted azt, amit mondtam. I heard you say you hate homosexuals. Azt hallottam, hogy te azt mondod, hogy gyűlölöd a homokosokat. But did I? Did I Tényleg really ezt say I mondtam? hate homosexuals? Így mondtam, hogy gyűlölöm a homokosokat? A very dear member, not of my immediate family, a very dear member of my family lives with us, and she's a lesbian. I don't hate homosexuals, but that's what you heard me say. Van egy kedves távoli rokonunk, aki velünk lakik, és ő leszbikus. Én nem gyűlölöm a homokosokat, de te mégis ezt hallottad. Well, you didn't say that you hated them, but I can tell you do. Hát jó, nem azt mondtad, hogy gyűlölöd őket, de látom rajtad, hogy ez így van. So how can you tell that I hate homosexuals? Miből látod ezt, hogy én gyűlölöm a homokosokat? Then if the conversation can keep going, I can start to tell my story of Labrie, where we had many gay people who took asylum in our shelter, and we love them. We never once endorsed them, but we love them. Lehetőség van tovább folytatni a beszélgetést, akkor akár szívesen megnyílok és mesélek nekik a Labriról. Nagyon sok meleg ember ott talált nálunk menedéket a Labriban, amellett, hogy mi nem támogattuk ezt az életvitelt, amellett mégis biztonságban érezték magukat nálunk, és tudtak velünk beszélgetni. For me, this is part of Pascal's first thing, where this isn't contrary to reason. Your elephant, your lumping judgment just made a whole lot of assumptions that just aren't true. Ez ugye Pascalnak az első gondolatára vezet vissza, hogy nem ellentétes az észre, tehát hogy feltételeztél valamit, összemostad a dolgokat, és ez egy óriási nagy elefánt. The reason I don't like personally the public debate on contentious issue, you can't have that kind of conversation. A nyilvános vitákat mondjuk ezért nem szeretem az ilyen vitás kérdésekben, mert nem lehet ilyen beszélgetést lefolytatni. My view is a Christian public intellectual has very special gifts I don't have. Én úgy gondolom, hogy a nyilvánosság előtt felszólaló keresztény értelmiségieknek nagyon különleges ajándékra van szükségük. Én ezzel nem rendelkezem. But increasingly I think the real work isn't done in the public sort of debate chamber. I mean, there's some place for it. And there's new debating structures in America. De igazából szerintem a valódi munkát úgysem az ilyen nyilvános vitákon végzik az emberek, megvan annak is a maga helye, meg szerepe is. Amerikában egyébként most már kialakulóban van egy újfajta vitastruktúra. I might do one of these. I think they call it the straw tiger debate. So it's a little bit like the table. I have to repeat and summarize what the person I'm debating against said, and we can only move forward when I've summarized it correctly. Egy kicsit hasonlít arra, amit az előbb elmondtam, hogy én is bevetettem ezt a módszert, hogy csak úgy lehet folytatni a beszélgetést, hogyha valaki összegzi az előtte felszólalónak a mondani valóját, és helyesen összegezte, és akkor ő is hozzáteheti a magáét. So, sometimes I just see it's not worth with a one-on-one even trying to probe it. So I just put a different question as, where did you take your last holiday? Aztán van, amikor ilyen személyes párbeszédben egyszerűen nem látom értelmét, hogy ezt így folytassuk, és akkor csavarok egyet a dolgon, és valami teljesen másról kezdek el kérdezni. Például, hogy hol nyaraltál legutóbb? Oh, Mauritius. I've never been to Mauritius. What's it like? Mauritiuson. Ott még sose jártam. Milyen? Just having a conversation. És egyszerűen csak cserélni. Diffusing it to some degree. Hogy egy kicsit lehiggadjonak a kedélyek. Doesn't always work. Nem mindig működik. I'm a sensitive soul. I feel quite beat up from some conversations. Én érzékeny lélek vagyok egyébként, úgyhogy vannak olyan beszélgetések, amik után, hát ilyen nagyon úgy érzem, mintha összevertek volna. About Charlie Kirk. So, in your opinion, in his public appearances, who was Charlie Kirk talking to? Was he talking to the dragon or to the elephant? Charlie Kirkkel kapcsolatos a kérdés, hogy véleményed szerint ő általában a lovast szólította meg, vagy az elefántot? My problem is I'm always 5 years behind the curve, so I haven't really explored Charlie Kirk yet. A problémám az, hogy általában 5 évvel vagyok lemaradva az aktuális dolgoktól, úgyhogy még annyira nem sikerült kiveséznem Charlie Kirköt. But the very little I've seen is that he responded well to elephants. De abból a kevésből, amit láttam vele kapcsolatban, egyébként az a benyomásom, hogy nagyon jól válaszolt, nagyon jól reagált az elefántokra.
So one of my children, grown children, showed me a clip, and you can ask Kirk any question or make any point. Someone said, Donald Trump is nothing but a liar. Egyik felnőtt gyermekem mutatott egy olyan rövid videót, ahol ugye Kirknek bármilyen kérdést fel lehetett tenni, vagy bármilyen megjegyzést, és akkor egyik diák kiállt, és azt mondta, hogy Donald Trump az egy hazug alak. And he pushed back. It's the only thing I saw. Pushed back and said, "Well, tell me, where have you seen Donald Trump lie?" És akkor ő visszakérdezett, hogy mondjon egy konkrét példát, hogy milyen hazugságot hallott a szájából. And this poor student couldn't really. I think I could come up with a few good lies by Donald Trump, but this student wasn't able to do that very well. De az a szegény diák egyet sem tudott mondani. So I think he was very good. It's sort of Jordan Peterson's the same. Jordan Peterson is Generalities. People make these sweeping elephant rampage statements, and he just gently picks it apart and says, "No, this is false." Az emberek ilyen összemosnak mindenfélét, és ilyen hatalmas nagy elefántdübörgéssel mondanak valamit, és akkor ő szépen, finoman ízekre szedi, amit mondanak. But I think these people show, because I hear now Christian apologists says, "Oh, reason, we're beyond the age of reason. It's all about the imagination. Now we have to tell better stories." Keresztény apologétáktól sokszor hallom azt, hogy az értelemkora az már lejárt, azon már túlléptünk, és most már a képzeletet kell segítségül hívni, és sokkal jobb képekre, illusztrációkra van szükség. But Kirk and Peterson, especially for young men, show that these people just want truth. They're told so many lies. They just want someone to break it down and make it fairly straightforward. I think we're still looking for reason. De hogyha megnézzük Kirköt vagy Petersont, és azt látjuk, hogy a sok-sok fiatal igazából az igazságot akarja hallani. Tehát annyi hazugságot hallottak már, hogy az igazságra kíváncsiak, és szerintem mindig oda lyukadunk vissza, hogy az értelmet keresik mindenben. So basically we need to develop our own good vocabulary, how to respond in these particular situations when those people are triggered, but we don't have basically the vocabulary to I'm not saying to fighting back, but to respond in an appropriate way. Szóval érdemes saját szóhasználatot kialakítani az ilyen beszélgetésekre, amikor az emberekből heves reakciót vált ki, amit mondunk, akkor készüljünk előre olyan szavakkal, amiket mondjuk be tudunk vetni ilyenkor. Yeah, I mean, this is just the other week. Is there something contagious going on here? At my table, a woman said to me, all white men are misogynist. Ez ilyen történt például nem olyan régen, ültünk egy asztalnál, és egy hölgy az asztalnál kijelentette, hogy minden fehér férfi nőgyűlölő. Now, I'm someone who actually, I do see a long history of misogyny, but all white men are misogynist is a very sweeping statement. Én személy szerint a nőgyűlöletnek egy egész hosszú történetét látom és el tudnám mondani, de azt mondani, hogy minden fehér férfi nőgyűlölő, ez egy nagyon-nagyon durva általánosítás. And this woman's an academic, she's brilliant. So I could push back a little bit. Are you really telling me that every single white male is a misogynist? Is that what you're telling me right now? I need to know. Is that really what you mean? Ez egy értelmes tanult nő, úgyhogy úgy éreztem, hogy egy kicsit azért állhatom a sarat vele szemben, és akkor mondtam neki, hogy visszakérdeztem, hogy most komolyan ezt így gondolod, hogy minden egyes fehér férfi nőgyűlölő? And then actually we did a little bit of Aristotelian logic, because that's a very illogical thing to say. És mivel ez egy annyira logikátlan dolog volt, hogy mondott, ezért egy kis arisztotelészi logikai vita kerekedett belőle. Sweeping, generalized statements, yeah. Ilyen durva általánosítások azért nem működnek. But you're right about vocabulary. De nagyon igaz, hogy érdemes szóhasználattal készülni. But actually in a public situation or even one-on-one, if you feel flummoxed and you don't have the answer, it's okay to say, I don't know. De igazából akár nyilvános beszédről van szó, akár személyes beszélgetésről, hogyha megakadsz, és azt mondod, hogy most nem tudod, hogy mit mondjál, akkor nyugodtan beszabad ismerni, szabad azt mondani, hogy nem tudom. Some of my best insights have come from non-Christians who ask difficult questions that I didn't have an answer for. And now I've learned to say, I don't know this, but I'm going to go away and think about it. Can we meet for a coffee later and discuss it more? Többször előfordult, hogy egy nem kereszténynál beszélgettem, és valami nagyon nehéz kérdést tett fel, és azt kellett rá mondanom, hogy én erre most így nem tudok válaszolni, de szívesen utána nézek, és esetleg összefuthatunk majd egy kávéra, és akkor megvitathatjuk ezt a dolgot, és nagyon sokat tanultam belőle. Can I ask you guys a question? Én is feltettek egy kérdést nektek. So I'm speaking from my experience in the United Kingdom. Én ugye az angliai tapasztalatomból indulok ki. The historical lens and then the 3 points of the psychological lens.
történelmi szemüveg, meg a pszichés tényezők, amiket felsoroltam. Do you see a similar kind of scenario here in Hungary? Ti úgy látjátok, hogy hasonló egyébként a felállás itt Magyarországon is? But also the different. Yep. Yes and no. Yes and no. That's very clear for me. Because when I was in the UK, to me, seeing the young generation, how to me it was alien how aggressive or how easily just said things to older people, or to me that's really weird. Here, I would say. Amikor Angliában voltam, akkor nagyon találtam, hogy a fiatalabb generáció például az időseknek is olyan könnyen odavetett dolgokat, és nagyon tiszteletlenül beszélnek. Or I saw some debates at Cambridge, I think, or also in Oxford, how students just come up and shout, and that's normal. I don't know. To me, that's megláttam olyan vitákat Oxfordi, Cambridge Egyetemen, hogy diákok felállnak, és akkor kiabálva mondanak valamit. És nem But Voltaire said the louder the public debate, the more you really know democracy is working. Okay. Voltaire azt mondta, hogy minél hangosabb a vita, annál jobban lehet tudni, hogy működik a demokrácia. Here I see that students and younger people are still so or they are similar like this, or they are scared and they are pushed down from an authoritative point of view. Yep. But for example, in the kindergarten level, and even first to fourth, like early school years, I saw that children are becoming more and more. This is who I am, and Yep. the respect level is Expressive individualism. Yes. Yep. De mindenesetre Magyarországon úgy látom, hogy van ez az irányzat is, de azért még itt a fiatalok kicsit visszafogottabbak talán, illetve már most az óvodás, kisiskolás korosztálynál lehet látni, hogy egyre jobban előre törik is ez az expresszív individualizmus. Anything else in terms of difference? Or Más, ami különbség lehet esetleg? I work with university students, and it seems to me that they no longer believe in grand narratives outside themselves, but they really take seriously the task of building an identity. Yeah. Egyetemistákkal dolgozom, és azt látom, hogy nem annyira hisznek már az ilyen nagyívű történetekben, amik rajtuk kívül állnak, viszont nagyon fontosnak tartják azt a munkát, hogy egy saját identitást építsenek fel. We're going to be looking at this tonight. Yeah. Ma este erről lesz szó. And it's like they have mostly either one of two reactions. One is distancing themselves from any dialogue because I guess that could be a lot of reasons for that. Két fő reakciót látok. Az egyik az, hogy kivonják magukat mindenféle párbeszédből. The other one is almost the opposite, like being very open to dialogue because they feel that they have sufficient grounds to support their self-made identity. A másik pedig az, hogy éppen ezzel ellentétes, hogy nagyon is nyitottak a párbeszédre, mert úgy érzik, hogy ők hát nagyon megalapozott érveik vannak a saját maguk felépítette identitásuk mellett. Our time is up. Thank you all for your Lejárt az idő. engagement. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a részvételt.